Здравствуйте, товариши! Меня зовут Valentin, ez pedig Volga. Ezt inkább ne erőltessük, inkább bejövök normálisan. Üdvözlök mindenkit itt a Klasszik Kaszni legújabb adásában. Én Bálint vagyok, és ez itt egy M21-es Volga. ...1953-ban a szovjet vezetés utasítást adott a Gorkij autógyárnak, hogy tervezzen egy újabb, korszerűbb autót, ami leváltaná a korábbi Pobjedákat. Ez 1956-ban a Gaz M21-es személyében valósult meg, amit 1970-ig gyártottak. Ebben az időintervallumban 3 szériája jelent meg, és több mint 600 000 hagyta el a Gorkij autógyárat. Az első szériás M21-esek még a Pobjedák 60 lóerős motorját örökölték, ám ez később 70, 75, majd 80 lóerőre növekedett. Az erőforrás továbbra is soros 4 hengeres maradt, melyhez egy 3 sebességes kézi kormányváltó csatlakozott. Az első 2 szériánál próbálkoztak automata váltóval is, ám a szervizhálózat kiépítetlensége miatt ezt hanyagolták. A második világháború lezárását követően megkezdődött az űrverseny és az űrkorszak időszaka. Ez nem csak az űrben, de itt a Földön is zajlott, mind az amerikai és mind a szovjet formatervezők igyekeztek olyan termékeket előállítani, amik valamilyen módon utaltak az űrre, űrutazásra vagy a repülésre. Gondoljunk csak például a már korábban bemutatott 1958-as DeSoto Firesweepre, ami hatalmas krómfelületeket, rakétamotívumokat kapott, illetve az uszonyaira, melyekre olyan lámpatesteket illesztettek, amelyek rakétahajtóművek csóváira emlékeztetnek. Ahogy sok esetben is, a szovjet autótervezők sokszor merítettek ihletet amerikai formatervezők munkáiról. Gondoljunk csak például a Gaz-13 Csajkára, ami gyakorlatilag egy Packard, a Zim-12-re, ami egy Buick, illetve az M21-es Volgára, ami nagyon hasonlít az 53-as évjáratú Fordokra. Ezt külön kiemelném, mivel akkoriban Amerikában évente frissítették az autó formatervét, hogy a 2-3 éves autók már elavultnak tűnjenek és ösztönözzenek az új autó vásárlására. Ami még külön érdekesség, hogy a műszerfala már inkább az 55-ös évjáratuakéra hasonlít. De mégis mi lehet közös ebben a 67-es M21-esben, az 57-es Plymouth Savoyban és az 57-es Opel Olympiában, amiket már korábban bemutattunk? Az, hogy ez az autó is Ackermann Balázs egyik veteránja, amit a Nászverda oldalán megtalálhattok, és esküvőkre, különböző alkalmakra ki is bérelhettek. Aki autózik és fejébe veszi, hogy valamikor is szovjet autóval szeretne foglalkozni, na én nem így voltam, az szeretne egy fekete Volgát, egy rohadék kommunistát. És egyszer csak ott találja magát, hogy megnéz 12-13 darab eladó autót, és a végén belebotlik egy normálisba, ami viszont hófehér. Valahogy így kezdődött, meg kellett barátkozni a színével, rendbe kellett hozni, fel kellett újítani, amit fel kellett újítani, az élők sorába vissza kellett hozni, egyébként működőképes volt, és szép lassan az ember megismeri, kiismeri a dolgait, az érdekességeit, és megtanulja szeretni a szovjet dolgokat, annak ellenére, hogy eddig inkább amerikai és kelet-német vonalon mozgott.
Műszakilag voltak hiányosságai, ezeket rendbe kellett hozni, még vár rá egy sebváltó felújítás, például egy kormánymű felújítás, az lóg egy picit. Úgyhogy egy alapvető műszaki rendbehozás volt, például nem volt benne termosztát, eddig úgy üzemelt, tehát soha nem érte el az üzemi hőmérsékletét. A fűtési rendszere nem működött, minden szorult egy picit, minden egy picit el volt rajta hanyagolva. Hát én azt szeretném inkább erre mondani, hogy ez egy alapvetően egy ilyen szobormozdonyszerű felújítás volt, jól nézett ki, de nem volt tökéletesen működőképes. Például minden ajtót, minden zárat szét kellett szedni, mindent átpucolva, rendbehozva, összerakni, újrakenve. Szépen visszajött az élő autók sorába. Azért hozzáteszem, hogy ezzel hónapok elmentek. Tehát ez egy hétvégés munkának tűnik, de hónapokon keresztül kellett küszködni azzal, hogy ezek az apró dolgok jól működjenek rajta. Ez a kilométer órát is újra kellett igazából építeni, annak ellenére, hogy mérte a sebességet, de az ember akkor már szétszedi, akkor már minden műszert leellenőriz, átpucol, rendbe hoz rajta. Voltak elkötések benne, különböző elektromos problémákat lehetett benne felfedezni. Minden szálvezeték végét egy 15-20 centivel meghosszabbították, és azt összebandázsolták szigetelőszalaggal. Tehát ilyen megoldások akadtak benne, de egyébként alapvetően egy jó állapotú autóként indult, de inkább egy ilyen, hát mondjuk úgy egy ilyen filmes felújítást kapott a korábbi élete során. Én úgy vagyok a veterán autóval, hogy magamnak építem. Annak ellenére, hogy harmadik szériás ez az autó, a Volgák között, 21-es Volgák között, nekem jobban tetszik szarvassal. Ezért néha megköveznek, de igazából az ember magának csinálja az autóját. Én így állok ehhez hozzá. Nincs nagyon távol az OT vizsgától, de úgy gondolom, hogy talán egyszerűbb így az élet, hogy 2 évente egy sima műszakit teljesít, és boldogan használom, amikor szeretném. Törekedtem az eredetiségre, de nem alkatrész cserélgetés elvén, hanem inkább a házilagos felújítás elvén, hogy azért valamelyes költséghatékony is maradjon. Az ajtózárakat kellett például így otthon megjavítani. Elég vastagon lett gittelve a 2 oldali ajtó például, és ez a menesztő rúd, ami a zárakat állítja benne, az tulajdonképpen nem ért el a helyére. Tehát azt meg kellett hosszabbítani. Csak az ember mire rájön erre, hogy szétszedi, miért nem fér össze, hogy volt ez gyárilag, miért nem rakták össze az autó, úgy érkezett hozzám, hogy tulajdonképpen nem lehetett bezárni egyik ajtaját se. Most már ez nincs így szerencsére, úgyhogy szépen az ember rájön ezekre. Nagyon sok ilyen apróság van egyébként, most így nehéz is kiemelni, de igazából minden kapcsoló szét lett rajta szedve, minden bovden szét lett rajta szedve, az elektromos rendszerét alaposan át kellett bogarászni, minden ablakemelőt, az első elefántfüleket javítani kellett, egyiket se lehetett kinyitni. Sajnos még most is feszülnek, mert volt előttem, aki nem úgy szerelte ki belőle az árat, ahogy kellett volna, és jól megfeszegette. De igazából nem volt rossz állapotban. Tehát én azt mondom, hogy egy alapos visszahozás kellett neki, mint sem újra teremteni alkatrészeket, ellentétben például a korábban bemutatott Opellal. Belenéz az utcán egy ember egy ilyen Volgába, az első furcsa dolog az, hogy hű mekkora kormány van, hű egybe van az első ülés, illetve kormányváltós. Hát ezeken túl azért nagyon sok minden van egy 21-es Volgában, ami eltér a maszokványos megoldásoktól. Hát igen, van kézigáz például, ami egy rettentő hasznos dolog, amikor az ember melegíti be, már szivató nem kell, egy kicsit több gázt ad neki, vagy egy országúti haladásnál lusta nyomni a gázpedált, akkor egy picit kihúzom és tartja a sebességet. Jópofának és rendkívül kreatívnak tartom az egyébként Amerikából jött megoldást, szintén a rádióantennát, amit le lehet hajtani, illetve olyan gömbcsuklós talpa van, hogyha az ember elfelejti, sem töri le rögtön az elején, amikor betolat a garázsba, ez egy jópofa megoldás. Vannak például benne szerelhető biztosítékok, amikhez gyárilag mellékelték a húzalt. Tehát ezeket az út szélén az ember meg tudja javítani, nem cserélni kell egy olvadó biztosítékot, hanem megjavítom rajta. Szerintem ezek zseniálisak. A világító rendszer rajta például automata biztosítékon van. Ha valahol zárlat van benne, fölmelegszik benne egy bimetál, levág, visszanyomom egy gombbal, és újra van benne áram, hogyha elhárítottuk persze a problémát, különben újra jön. Van benne gyárilag főmegszakító, amivel teljesen áramtalanítani lehet az autót, tehát nem kell aksisarút levenni, hogyha garázsba hagyjuk, vagy szerelünk rajta bármit. Jó pofa nagyon a felpumpálható AC pumpa, aminek üvegfedele van ráadásul, tehát látszik is benne a benzin. Igaz, ez benne volt a Zsiguliban, Moszkvicsban, egyéb szovjet rettenetekben is, de én itt ismerkedtem meg vele közelről. Szintén nagyon jó pofa és hasznos az úszóház oldalán az üvegfedél,
hogy lássuk, hogy mennyi üzemanyag van benne, vagy egyáltalán eljut-e oda az üzemanyag. Tehát amikor az ember megáll az útszélén, akkor rögtön elkezdi vizsgálni, hogy mi lehet a gond, és ezzel perceket lehet megspórolni, negyedórákat lehet megspórolni, egyáltalán eljut-e oda a benzin. Nem kell leszednünk egy benzincsövet, ami ráadásul fém ebben az esetben. Úgyhogy nagyon sok kreatív apróság van benne. Például van a tankszinti jelzőműszeren kívül van a benzintankban nívópálca, ahogy áram nélkül manuálisan meg tudjuk nézni benne hány liter benzin van, vagy ha bármi üzemzavar van, ez látszik. Teljes a műszerezettsége, töltésmérő van benne, ampermérő van benne, nyilván benzinszintjelző, vízhőfok, olajnyomásmérő műszer, azért ez nem volt már a 60-as években sem szokványos minden autóban. Szerelőlámpát mellékeltek hozzá gyárilag. Nagyon jó pofának tartom még a csomagtartóban a gyári világítás megoldását, amiben egy golyós kapcsoló kapcsolja, hogy csak akkor világítson, ha nyitva van a csomagtartó fedele. Tehát én úgy voltam vele hosszú ideig, hogy a szovjet autók azok ilyen bunkó, tégla, elvtárs szagú, ilyen zsíros, ilyen 60-as, 70-es évekbeli dolgok. És az ember elkezd egy ilyet szerelni, és rájön arra, hogy az autózásban tényleg nem csak a vezetés tud élmény lenni, meg ezeknek a tárgyaknak a nézegetése, esetleg birtoklása, hanem a rajtuk végzett munka is. Tehát tényleg azt kell mondjam, hogy öröm rajta a barkácsolás. Jó szerelni, jobb szerelni talán, mint vezetni egy 21-es Volgát, és tele van olyan megoldással, ami ezt könnyíti meg az ember részére. Tehát egyszerű szerszámokkal. Mondjuk egy főfékhengeren keresztül a légtelenítést azt úgy lehet megoldani, hogy az ember rátesz egy pumpát, és kézzel fölpumpálja. Az autóhoz mellékelt pumpával fölpumpáljuk a főfékhengert. Nem kell benne üljön egy második személy, aki a pedálon pumpálja és lelégtelenít. Rendkívül ügyes megoldásokkal van tele. Egy idő után eljutsz arra a pontra, hogy talán minden más nációt el kéne tiltani az autóipartól a szovjeteken kívül, mert tényleg zseniális, amit csináltak. Tény, hogy sok mindent vettek Amerikából, sok mindent vettek Nyugat-Európából, vannak hasonlóságok, szokás ezzel degradálni a Volgát, hogy azért mennyi mindent kopiztak ők nyugatról, tényleg, de főleg a design, főleg a formavilág az, amit a Fordtól, meg egyéb más gyártóktól szedegettek, de rengeteg olyan megoldás van benne, ami az útszélén való javítást elősegíti. Vagy akár egy lemerült aksival való indítást, egy kurli például. Kézít! Marha jó dolog, ha szelephézagot akar állítani az ember, hogy csak kézzel át tudom tekerni a kurlival. Még egy rasnis kulcs se kell hozzá, hogy a főtengely végén megtekerjen, vagy a ventilátor lapátjaival szenvedni. Úgyhogy nagyon sok ügyes és jó megoldás van tele, amit azóta más autókból már hiányolok. Hát a télen való indításával sok probléma nincs. Egy szovjet autónál ez nem probléma. Én azért ehhez mindig hozzászoktam tenni, hogy egy Trabantot, egy jó 12 voltos Trabantot mindig könnyebb beindítani télen, mint bármi mást. De jó gyújtással persze, de nem szokott vele probléma lenni hidegindítással. Ez egy szertartás Volgát indítani. Én azt nagyon élvezem. Az ember odáll a kocsihoz, kinyitja a motorház tetejét, fölpumpálja az AC pumpát, megnézem, amíg eljut a úszóházba a benzin. Hogyha nagyon precízek és szomeliék akarunk lenni, akkor fogjuk a kurlit, néhányszor áttekerjük a főtengelyt, hogy egy picit megtörje a hideg olajat benne, picit elinduljon a kenése. Be lehet ülni, főmegszakító bekapcsol, és már is indíthatjuk. Nagyon könnyen, szépen indul. Megmondom egyébként őszintén, a fűtésével nem vagyok elégedett. Én többet vártam egy szovjet autótól, annak ellenére, hogy nincs elkövesedve, szétforrasztottam a fűtőradiátort, minden járatát kipucoltam, újra összeforrasztottam. A gyári fűtéscsapot újítottam fel, aminek sokkal nagyobb az áteresztő képessége, mint az utángyártottnak, amiben a kis ujjam nem fér bele például. Tehát megmondom őszintén, én a fűtését buta konstrukciónak látom, visszafelé áramlik benne a levegő, és gyakorlatilag a ventilátor átszívja rajta a meleget. De egy idő után bemelegszik, nem fagyunk meg benne, de azért lehetett volna ez jobb is, hogyha a Tajgára terveztük. Szokás mondani, hogy az első két szériája a Volgának a legszebb. A csillagos, az első széria volt, utána egy nagyobb nyílásokkal megrajzolt rácsot kapott, a lökhárító az hasonló maradt, nem teljesen változatlan, de hasonló maradt. A szarvas, ugye főleg az első széria, illetve a második széria elején
megjelenő stíluselem, ami nem kifejezetten gyalogos barát, így az lekopott a Volgák elejéről, de igazából nagyon sok minden nem változott rajta. Ami nekem tetszik, mint megoldás a korai szériáknál, de ez nem stíluselem, az például a központi kenőrendszer. Hogy az ember rálép a lábával egy kis gombra, egy kis pedálra az utastérben, inkább egy gombhoz hasonlít, és azzal a futómű kenési pontjaira tudunk kenőanyagot fecskendezni. Nem nagyon működtek ezek jól, úgyhogy inkább a sima zsírzó gomboknál maradtak, amiben egyébként így ránézésre legalább 35 darab van az első futóművében, úgyhogy el lehet egy ideig bíbelődni a gömbfejeknek a zsírozgatásával. De egyébként nehéz kérdés, hogy melyik a legszebb belőle. Nekem személy szerint a második széria tetszett a legjobban, de azért nagyon nehéz találni egy megfelelő állapotot. Már a harmadik szériából is, legalábbis nálunk és tőlünk nyugatabbra nehéz. Innen keletebbre azért még több esély van rá. Ott egész más jelentése van a Volgának. Sokkal kevésbé az 50-es, 60-as évek fekete gonosz pártautója, sokkal inkább egy kellemes nosztalgia autó. Tehát, hogyha Magyarországon elmegyünk egy veteránautó találkozóra és Volgát látunk, többnyire feketét fogunk látni belőle. Hogyha elmegyünk Kijevben mondjuk egy Volga találkozóra, a létező összes szín fel lesz vonultatva, nekik mást jelent. Én ezt tanultam meg elég hamar az elején, hogy innen keletebbre a Volga jelenség az egy egészen más és sokkal kedvesebb veteránautó jelenség, mint nálunk. Sőt, igazából megmerem kockáztatni, nem is nevezném veteránautónak náluk a Volgát, sokkal inkább olyan, mint nálunk egy Trabant, Lada, egy nagyobb kategóriájú, magasabb kategóriájú, de retroautó. Sokkal kevésbé az a közmondásosan gonosz pártautó, amit én is szerettem volna, aztán lett belőle egy kedves rinocérosz, ami hófehér, és mégis az ember valahogy nem tudja gonosznak látni, főleg fehérben nem, de igazából lelkileg nem is az. Tehát ez nem az az autó, amit eredetileg szerettem volna, de mégis egy szerethető jelenség. Készült automataváltóval, ők így gondolták, hogy legyen automata, de egyszerűen a szovjet szerviz háttér az nem volt ehhez megfelelő. Azokkal az időjárási körülményekkel, amikkel az autó találkozott újkorában Szovjetunióban, ott egy automata váltó az egy nagyon nehezen karbantartató dolog lett volna. Tény, hogy megmaradt egész sokáig ez, de nem mint opció, hanem a V8-as KGB-s Volgánál, az M23 kódjelű Volgánál létezett ez az automata váltó. Szerintem nem teljesen ugyanaz a váltó egyébként, mint az első széria, ezt nem tudom pontosan. Valójában nem vált be. Úgyhogy maradtak a kézi 3 fokozatú, második és harmadik fokozatban szinkronizált kormányváltónál. 2500 köbcentis, kb. 80 lóerő teljesítő, nyomorudas, egyszerű szívómotor. Igazából egy elég tartós és egyszerű szerkezet, alumínium blokkos, alumínium hengerfejjel, ami annak idején azért nagy dolog volt a vasblokkok korában. Nem mondom, hogy egy jól pörgethető motorkonstrukció, de eléggé nyomatékos. Tehát elég hamar elkezd húzni, hamar az ember fölvált vele 3-asba, figyel azért az olajnyomására, hogy megfelelő legyen mindig, de egy nagyon jól használható motor, de tény, hogy a mai vezetési stílusnak, amit az ember az utakon tapasztal, ahhoz képest nagyon lomhának érződik. Tehát egy nagyon tartós, hát mondjuk azt, hogy egy ilyen igazi őshüllő az utakon, viszont azért elég jól lehet nyomatékból autózni vele, hogyha jó állapotú a motorja. Átlagember szemében ez az autó csak feketében létezik, és ez az autó csak egy ilyen elvtársszagú kommunista dologként él a fejekben, vagy a veteránautós fejekben, de az egyszerű utcai ember fejében is. Én azért elég sokat keresgéltem régi fotók között és korabeli anyagok között. Én azt tapasztaltam, hogy fekete Volga az körülbelül az 1/4-1/3 volt az összesnek. Ezek az autók színesek voltak a 60-as években. Fehérek, kékek, halványzöldek. Az első-második szériától kezdve léteztek színes Volgák. A fekete Volga az egy ilyen közmondásos fogalommá vált, de valójában nem a Volga volt az, ami érted jött, amikor kulák voltál, vagy amikor disznót vágtál és nem illett volna. A fekete pártautó az jellemzően amerikai volt, jellemzően csajka volt, ha nem amerikai volt, vagy valami hasonszörű nagy szovjet dolog, mondjuk egy Zim, GAZ 12-es, de a Volgáknál ez a középpártvezetői autó, vagy TS elnöki autó volt, nem feltétlenül fehér. Egyébként ez is egy
olyan autó, ami gyárilag például fehér színben készült. Tehát egy picit ennél talán sötétebb, vagy nagyon halvány szürkének nevezném azt a fehéret, megtaláltuk az eredeti színét neki, és egy ugyanilyen színűről is találtam képeket állami rendszámmal, például ennek a rendszáma van rajta. Úgyhogy hogy a kornak hozza a hangulatát. De a fekete Volga az egy nagyon sztereotíp dolog, amire mindenki vágyik, de nem feltétlenül a valóságot tükrözi. Amit, hát megmondom őszintén, nagyon élvezek, de én nem vagyok agresszív sofőr, hogy az emberek egy része fél tőle. Tehát a sávváltásnál nincs az embernek gondja, hogy ne engedjék be, azért meglátják ezeket a darabonként 40 kilós lökhárítókat, amiket egyébként a kezembe fogtam, és rettenetesen nehezek tényleg, amikor az alját üregeltem, és különböző alvázvédelmi munkákat próbáltam elvégezni rajta. Egy része az embereknek idézőjelben fél tőle, egyébként nagyon szeretik, megmosolyogják, odajönnek, mindenkinek van egy sztoria, egy volgás sztoria róla. Kicsit én féltem tőle, hogy lesz egy ilyen negatív szájíze az utakon, hogy egy kicsit a rossz múltat hozza vissza az emberek emlékezetében, de valójában nem. Előbb ugrik be róla egy taxi az embereknek, vagy egy Volga rendőrautó, mint feltétlen a fekete Volga. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy nagyon pozitívak a visszajelzések. Vezetni nagyon más, tényleg nagyon gépies. Én erre azt szoktam mondani, hogy hát ez egy vasúti eszköz. A 21-es Volga, ez egy vasúti jármű abból a szempontból, hogy több munka van vele mondjuk 1 kilométerre kivetítve, mint például egy gőzmozdony vezetésével, és ezt tapasztalatból mondhatom, azt hiszem. Szoktunk viccelődni a haverokkal, hogy ez az autó, ami hogyha hát benragad a vasúti átjáróba, akkor a mozdonyvezető beszalad a géptérbe, és maga után becsukja az ajtót, hogy ne találkozzon vele lehetőleg személyesen. Anyag az van benne rengeteg, de hát nem mondom, hogy könnyű vezetni. Azért vannak olyan veteránautók, amiket a mai autó után átülve is lehet élvezni. Ezt úgy lehet élvezni, hogy az ember a helyén kezeli. Tény, hogy vannak hiányosságok még, a sebváltó, kormánymű, amik felújításra szorulnak, de alapvetően én nagyon élvezem személy szerint. Tehát, hogyha az ember egy kicsit ehhez át tud hangolódni, akkor ez egy nagyon szerethető dolog. Egyébként most tervezem elindítani a vállalkozásomat, hát bízom benne, hogy az élet kicsit újraindul a világon, és lesznek esküvők, és egy ilyen szép fehér Volgával szerintem egészen különleges élmény lenne az, hogyha a ifjú pár kicsit feldobná az esküvőjét. Úgyhogy én azt hiszem, hogy ha már gonosz kommunista autónak indult, akkor legalább legyen belőle egy szép mennyasszonyi autó így a végére. Úgyhogy bérelhető esküvőre egyébként a többi veterán autóval is, amit saját kezüleg újítottam fel a múltban. Facebookon a Nászverda oldalon meg lehet minket találni, facebook.com/Nászverda, így egybe. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videónk, iratkozzatok fel és tartsatok velünk a következő adásunkban is.